Sziasztok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Tehát ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy mi Dobrev Klára jövője. Igazán köszönet Cirmos Cicamicának, mert igazán eszembe juttatta azt, hogy mi történik ugye most a Gyurcsánnyal és a Dobrevvel. Mert korábban én csináltam egy jóslást Gyurcsányról, tehát pár hónappal ezelőtt, februárban, ahol igazán nagy-nagy változásokat lehetett látni a kirakásban. És kétfajta utat láttam, úgymond. Lehet, hogy a kapcsolatában történik nagy változás, de azt is előre lehetett látni, hogy akár szakmailag lesz valamilyen nagy-nagy változás, lehet, hogy ugye visszavonul, vagy pedig mindenesetre valaminek a végét lehetett látni, és elég sok negatív energia volt abban a kirakásban, így utólag meg kellett néznem, mert megmondom őszintén, nem emlékeztem arra, hogy mi volt a kirakásnak a vége. Tehát minden esetre ott elég sok negatív energia volt abban a kirakásban, a kardokötössel, az ördöggel, stb., ami igazán előrejelezte egy nagy-nagy változást. Tehát, mint mondom, igazán két utat láttam, hogy a kapcsolatban történhet vagy nagy változás, vagy pedig a karrierjében. Azt nem gondoltam volna, hogy mind a kettőben, de minden esetre, ha érdekel az a videó, mindenképpen nézd meg, akkor nem sok mindenkit érdekelt. De úgy gondoltam, hogy nézzük meg, hogy mi vár Dobrev Klárára ezután, és ugye nagyon érdekes lesz megnézni, hogy mi várható. Hogyha át akarod ugrani a keverést, akkor természetesen a leírásban megteheted. Aztán ugye a kommentben is mindenképpen írjátok le azt, hogy mit gondoltok, de legyetek kulturáltak, ez csak egy tarójóslás, politika, legyünk őszintén, egyik politikus sem egy angyal. Minden esetre azt is ajánlom, hogy nézd meg a többi videómat, hogyha ez az első alkalom az, hogy ugye megtaláltad a csatornámat, elég sokfajta kirakást szoktam csinálni, van politikai, van a jegyek szerint is, mint igazán tehát két nyelven vannak a videóim, ez igazán azért van, mert én Kanadában élek, és hát igazán az első, itt a hivatalos nyelv az angol. De általában mindig van valamilyen, tehát a felirattal is meg lehet az angol nyelveket nézni. Tehát megvannak a kártyáink. Oké, tehát leültem, mert ez elég fárasztó állva keverni, hogy ugye lássák, mert az emberek mindig hitetlenek ezzel kapcsolatosan. Tehát a pakli alján az energiánk Dobrev Klárára a Kejhek 4-es. Tehát a Kejhek 4-es az általában arról szól, hogy valaki nagyon elfáradt, valaki nagyon kimerült, valaki, aki nagyon unt. Tehát unottságot, duzzogást is jelképezhet, úgymond, amikor nem látod azt, valaki közeledik feléd, amikor nem látod az előtted lévő lehetőségeket, mert ugye a régi dolgokra fókuszálsz, a régi fájdalmakra, a régi nehézségekre, a régi kudarcokra. És ugye emiatt teljesen nem látod azt, hogy valaki felajánl neked valamit. Tehát itt ez többféleképpen megnyilvánulhat. Tehát ez jelezheti azt is, hogy jelenleg sértett állapotban van, és nem látja azt, a lehetőségeket, ami jönnek ebből. Jelentheti azt is, hogy valaki lehet, hogy Gyurcsányt próbál kibékülni vele, de nem látja ezt, mert ugye arra fókuszál, ami negatív volt, és igazán azt szeretné látni, hogy mi lenne, ha az életem ilyen lenne, mi lenne, ha a kapcsolat ilyen lenne. Tehát itt valamilyen közeledést, valamilyen
lehetőséget alapvetően nem lát, nem figyel rá, amire igazán oda kellene figyelnie. A kirakás a középpontján az érmék 7-es van. Tehát az érmék 7-es az igazán az elemzés típusú kártya, amikor valamiben nagyon sok energiát fektettél, és el kell döntened azt, hogy most ezen az úton haladsz tovább, vagy pedig új utat választasz magadnak. Tehát ez a számadásnak alapja ebből a szempontból, amikor valamiben nagyon sok munkád van. Tehát ilyen szempontból mindenképpen jelentheti azt, hogy ugye a kapcsolatán belül úgy döntött, hogy oké, ez nekem nem működik tovább így, és egy új irányba indulok. De ez lehet szakmai is, tehát szakmai téren is azon gondolkozik, hogy érdemes-e nekem folytatni azt, amit eddig csináltam, vagy pedig egy teljesen új irányba kell mennem. Nekem igazán az új irány az, ami nagyon bejön ezzel a lappal kapcsolatosan, hogy valamilyen új irányba próbál elindulni. De meglátjuk, hogy a környező energiákból ki tudunk-e mást deríteni. Az első lap, ami megjelenik az ő esetében, az a botok királynője. Tehát ez egy személyt jelentő kártya, udvari kártya, ilyen szempontból lehet az ő energiája, vagy körülötte lévő befolyásoló tényezőként is megjelenhet, vagy csak a kártya általános energiája. Igazán a botok királynőjéről azt kell tudnunk, hogy a botok királynője az nagyon pozitív, nagyon... Tehát most ez a tűzről pattant menyecske az, ami beugrik nekem. Tehát ugyan lehet, hogy egy ilyen nagyon tüzes, tűzről pattant menyecske, aki bármit el tud érni, amit akar. Mert ugye a botok királynője az nagyon céltudatos, szereti az új dolgokat, az innovációt, és igazán amire ő kiveti a szemét, azt megszerzi. Ez lehet kapcsolat, lehet állás, bármi. Tehát ilyen szempontból jelezheti azt is, hogy ő igazán tudja azt, hogy mit akar, tudja azt, hogy egy új irányba akar elindulni ezzel az érmék 7-essel, és igazán nem is érdekli azt, hogy mások mit mondanak. Amit ő meg akar szerezni, azt ő meg fogja szerezni. Tehát ugye a vezető képességnek is a lapja, tehát aki általában ugye az érmék, nem az érmék, hanem a botok királynője, az kreatív, de nagyon menedzseri approach, angolul írt, ez menedzseri megközelítés, amikor valaki ugye arra fókuszál, hogy minél hamarabb megcsinálja a dolgokat. Aztán a következő lapunk az a csillag, ami egyébként ez egy nagyon pozitív lap, jelzi azt, hogy a nehézségek, a problémák után jól fognak alakulni a dolgok a számára. Jelzi azt, hogy sikerül túltennie magát a nehézségeken, és végre a remény, a pozitivitás visszatér az életébe. Itt jelezhet egy kívánságunknak a teljesülését is, tehát itt igazán azt látom, hogy itt van valami, amit ő el akar érni, van valami, amit kitűzötte egy célul önmagának, amiért keményen dolgozik, ez egy új irányváltás, és ez kötődik az álmaihoz, mert ugye a csillag az, amikor az univerzum azon működik, hogy elhozza nekünk a vágyainkat, elhozza nekünk a kívánságainkat, vagy pedig annál sokkal, de sokkal jobbat. Tehát ilyen szempontból az, amit ő el akar érni, szerintem el fogja érni, de lehet, hogy sokkal több mindent el fog érni, mint amit gondol. Aztán hát ugye a következő lapunk az a botokásza, ami ki a régivel, be az újjal típusú energia, egy nagyon tüzes, tehát igen, újra a tűzről pattat mennyecske az, ami bejön nekem a gondolataimba. Tehát itt ez egy nagyon tüzes energia, nagyon szenvedélyes, nagyon vállalkozókedvű. Tehát itt nagyon érzem azt, hogy itt ő érzi azt, hogy valami új irányba kell elindulni, valami új módon kell megközelíteni. Ez lehet egy ötlet, lehet egy újfajta megközelítésmód. Tehát itt mindenképpen a szabadság is ugye bejön, tehát itt a szabadság szobor a háttérbe, tehát a szabadságnak az érzése is nagyon fontos, de alapvetően itt van valami lehetőség, valami ötlet az ő számára, ami sokkal, de sokkal több, sokkal, de sokkal jobb lehet. Tehát valami, mert ugye ha megnézzük a botokászát, ez egy olyan szikra, amiből egy nagy-nagy tűz keletkezhet. Tehát ez a szikra, a szenvedély szikrája, úgymond. Tehát itt szerintem van valamilyen ötlet az ő életébe, vagy van valami új irány, ami őt nagyon
úgymond felpaprikázza, ami nagyon izgatottá teszi, úgymond, és szerintem itt nagyon egy valami újfajta úton van. De nézzük a következő lapunkat. A következő lapunk az a főpapnő. Tehát a főpapnő egyrészt az intuíciónak alapja, tehát mindenképpen szerintem őt, Dobrev Klárát jelenleg az ő megérzései, a belső hangja, intuíciója az, ami vezeti, de itt jelezhet titkokat. Tehát általában ugye a főpapnő az egy olyan személy, aki nem beszél, mert jelenthet titkokat ilyen szempontból. De ugyancsak ez a lap a végtelen potenciálnak a lapja. Amikor valaki bármit elérhet, amit akar, amikor valaki nagyon vonzó, tehát ez a vonzóság, ez természetesen mindenkinek másképpen jelenik. Például a szakmai életben jelentheti azt, amikor mindenki veled akar dolgozni, mindenki téged közelít meg, amikor a fejvadászok úgymond rohannak utánad. Tehát ilyen szempontból itt jelezheti azt, hogy itt van valamilyen hatalmas potenciál, van valamilyen hatalmas lehetőség az ő életébe ezzel az új irányváltással, ami kötődik az ő álmaihoz. Aztán a következő lapunk azért álltam meg, mert ugye a gondolataim visszamennek a főpapnőre, mert ugye a főpapnő olyan dolgokat is jelezhet, amit nem látunk, ami a semmiből jön elő. Aztán ugye a kelyhek apródja az jelentett gyerekeket, fiatalabb személyeket, tehát nem lehet ilyen szempontból a vállás kapcsán azok is szóba jöhetnek, de általában ugye a kelyhek apródja az az álmodozásnak a lapja, amikor valami lehet egy új hír, egy új ötlet, vagy valamilyen hír, tehát lehet valamilyen könyv is, ami úgymond szerepet játszik itt ebben a változásban, de alapvetően ugye a kelyhek apródja az jelentett valamilyen meglepetést, tehát amikor valamire nem számítunk. És azért álltam meg ugye a kelyhek apródjánál, mert ugye alapvetően ugye ez a hal a kupában jelzi azt, hogy itt valami meglepetésszerűen történik, és ilyen szempontból ugye a főpapnő is jelentheti azt, hogy van valami, amiről nem tudunk, van valami úgymond a semmiből jön elő. Tehát itt ez az irányváltás lehet, hogy úgymond egy nagy-nagy meglepetés, vagy valami, amire nem számított. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejtse lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy tetszett ez a kirakás, és persze segítesz nekem abban is, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, akit érdekel. De ne felejtse, kezd el a kommentről sem. Írd be a kommentbe azt, hogy mit gondolsz, mi történik, mi lesz Dobrev Klárának a jövője, de legyetek kulturáltak egymással is, mert igazán nem érdemes bunkónak lenni, hát ez az, amit gondolok. De folytassuk. A következő lapunk itt az érmék 6-os. Az érmék 6-os az ugye az egyensúlyhoz vonatkozik, mint általában az összes 6-os, és ez valamilyen pénzügyi segítségről szól, pénzügyi támogatásról. Általában ugye az érmék 6-os akkor jön be, hogyha valamilyen befolyásos személy pénzügyileg segítséget nyújt nekünk. Tehát ez lehet a bank, lehet hitel, de tehát nem feltétlenül banki hitel, hanem aki pénzügyileg támogatást nyújt valamilyen módon. Tehát itt van valamilyen pénzügyi támogató, akire úgymond számoltat, aki mint láthatod, pénzt ad neki, mecénás úgymond, akár ilyen szempontból is megjelenhet. Tehát itt én úgy látom, hogy pénzügyileg van valamilyen támogatás, ami fontos szerepet kaphat az életében. Aztán a következő lapunk az a botok 3-as. Tehát a botok 3-as
az a korai sikereknek a lapja. A korai sikereknek, amikor megszöttük a tervünket, tehát felépítettük a stratégiát, hogy mi az, amit el akarunk érni, és a botok 3-as az jelzi azt, hogy ez a stratégia működik. Tehát amit megszőtt tervét, úgy látszik, hogy ez működni fog neki. Mert általában ugye ez az új horizontokat jelképezi. Amikor valamilyen rizikót vállal az ember, kockázatot vállal, mert ugye ez a régi felfedezőkhöz visz minket vissza ez a lap, amikor elindultak a világ másik oldalára, és nem tudták, hogy visszajönnek-e vagy sem. Tehát itt ez az energia, amikor itt nagyon vállalkozókedvű, valamilyen új dologba kezd, ami nemzetközi szinten jelenhet meg. Tehát ugye itt a nemzetközi vonatkozás az mindenképpen fontos, amikor az érmék 3-as megjelenik. Itt lehet egy nemzetközi támogatás, ami közrejátszik az érmék 6-os és a botok 3-as kapcsán. Akár egy titkos támogatót is jelenthet, mert ugye hát a titkok az a főpapnőnél mindig megjelennek, tehát amikor valaki a háttérben van. Aztán nézzük meg, hogy mi az utolsó 2 lap. De az utolsó 2 lap az a botok királya, és az érmék 10-ese. Tehát ez egy nagyon érdekes kombináció. És mindjárt mondom, hogy miért érdekes kombináció. Mert ugye a botok királya ugyancsak egy szemét megjelenő lap, tehát nagyon hasonlít a botok királynőjére. Úgymond a botok királynőjének a tökéletes társa. Ez egy olyan személy, aki nagyon karizmatikus, akinek van jövőképe, és képes maga mögé állítani a személyeket a jövőképe mögé. Szereti az újdonságokat, szereti a kalandokat, szereti az innovációt. Tehát ha megnézzük itt ezen a vonalon, ez egy tökéletes kapcsolatot jelent. Ez a tökéletes kapcsolat, ez jelenthet egy személyes kapcsolatot, jelenthet üzleti kapcsolatot, igazán bármilyen kapcsolatot úgymond. Valaki, aki ugye nagyon, nagyon karizmatikus, született vezető, tehát mind a botok királya és a botok királynője egy olyan személy, aki vonzza maga köré vonzza az embereket. Tehát ez a személy szerint nem tudom neked megmondani, hogy ez ki lehet, de itt van valaki, akivel ő úgymond társul. Valaki, akivel úgymond újra értékeli az ő kapcsolatukat. Tehát egy nagyon befolyásos személyről van szó. Tehát valaki, aki valószínűleg a háttérben van. Aztán ugye, ha megnézzük az érmék 10-est, az érmék 10-es az ugye egyrészt jelzi azt, hogy a szakasza az életünknek lezárul, és ez új kezdődik. De általában ez pénzügyileg nagyon jól jön, ez a változás. Mert ugye az érmék 10-es ez az, amit megkapunk mindent, amit szeretnénk, vagy annál sokkal többet. Általában a több generációról szól, amikor generációs pénzt jelenthet, tehát amikor például egy olyan vállalkozás van, ahol több generáció jól jár ebből a vállalkozásból. Tehát ilyen szempontból én úgy látom, hogy pénzügyileg nagyon jól fognak neki menni a dolgok, mert ugye az érmék 10-es az a pénzügyi stabilitásnak a jelképe. Itt jelentett akár valamilyen vállalkozást is, valamilyen üzleti vállalkozást, ami úgymond új irányba viszi őt. Nemzetközi téren. Tehát ez nagyon nagy vállalkozó szellemet látok itt, ezzel a botokásza, a botok királya, a botok királynője, különösen ebben ahol itt lehet, hogy valamilyen új vállalkozásba indít el, ami nemzetközi szinten van, ahol van valamilyen támogatók a számára, de van valami, amit ugyancsak nem lát. De nézzük meg, hogy mit találunk az Indigo istennője kártyából, nézzünk meg 3 lapot, hogy mi várható, tehát itt 2 lap már ki is jött, még egyet, oké. Tehát 3 lap, az egyik az a oktatás, tehát a tudás, hatalom, tanulás, oktatás, tréning, olvasás, írás,
kiadás, előrehaladás. Tehát ahogy itt ezeken gondolkozom, arra egyből erre a könyvre érzem a visszautalást. Tehát lehet, hogy van valami könyv, lehet, hogy van valamilyen publikáció, amin ő dolgozik, vagy valamilyen oktatás. Igazán van valami könyv. Tehát itt valami könyv dolog van a háttérben, ami lehet, hogy nagyon fontos szerepet játszik az átalakulásban. Tehát itt, amikor ugye megnézzük ezt a lapot, ez az, amikor kiadsz valamilyen könyvet, és előleget kapsz ez ügyben. Tehát nem tudom, hogy van-e valamilyen könyve, tehát innen Kanadából nekem elég nehéz ezt megítélnem, tehát én nem látom a magyar könyvesboltokat. Aztán a következő lap, ami kijött neki, a türelem, ami jelzi azt, hogy a munkád, a türelmed meghozza az eredményt, előrehaladás, biztos előrehaladás, amikor ugye megveted a lábadat, megállíthatatlan vagy, és ugyancsak ugye a nagy-nagy szenvedély megjelenik. Tehát itt ugye a szenvedély, erről beszéltünk, tehát itt van valamilyen szenvedélyes újrakezdés, de az is látható, hogy itt szerintem türelmesnek kell neki lennie, mert előre fog haladni. Aztán ugye a következő lap pedig az előrehaladásnak a kártyája, ami jelzi azt, hogy lassú, de biztos növekedés. Lépéseknek a megtétele, kitartás, hosszú távúban való gondolkodás, amikor ugye úgymond előre haladsz, lebegsz. Tehát itt én úgy látom, hogy ő sikeres lesz. Tehát valamiben nagy-nagy sikereket fog ő elérni, itt van valami új irány, amin ő gondolkozik, ez lehet, hogy a politikán túl, amit tervez, lehet oktatással kapcsolatos, lehet könyvkiadás, de valami, ahol ugye őt támogatják. Lehet, hogy erről még nem beszél, mert ugye a főpapnő az titkokat jelent, tehát a titkok nem feltétlenül negatívak, tehát jelent valami azt, amit a háttérbe dolgozik, amiről nem beszél még senkinek, de ez általában itt valamilyen oktatás, vagy pedig könyv van a dologban, ami hosszú távon szerintem nagyon nagy sikereket fog hozni a számára, tehát az új irány megint bejön, tehát én igazán azt érzem, hogy szerintem ő is gondolkozik azon, hogy politikailag ezt érdemes neki folytatni a politikai karrierjét, vagy sem, vagy pedig egy új irányba kell menni, de szerintem egy új irányba fog menni, ahol itt igazán türelemre van szüksége, de előre fog haladni. Hát igazán ennyi van számotokra Dobrev Kláráról, remélem, hogy tetszett ez a kirakás, és újra üdvözölhetlek.